szinte ég és föl volt a koronggal való játék. Úgy gondolom, hogy a munka az ugyanúgy ott volt, mint a tegnapi meccsen, de a gondolatokat jobban tudtuk adaptálni szerintem ma, és ez nagyon sokat tett hozzá. Hát igen, ugye tegnap azért utaztunk egy 5-5 és fél órát, kicsit azért buszlábak voltak, nem mozogtunk reggel, buszon voltunk egész délelőtt. Kicsit álmoskásan kezdtünk azért, látszott az első harmadban, hogy nem úgy mennek a lábak. De úgy gondolom azért a második, harmadik harmadban azért beleálltunk jól és felvettük a tempót. Igazából ma meg normálisan aludtunk, kijöttünk reggel, mozogtunk, mindenki megcsinálta, amit meg kell, és belőjük álltunk este. Hát igazából a koronkihozatalokba változtattunk, mert tegnap nagyon megettek minket a forcsekbe, és most kicsit jobban megbecsültük a korongot, és így szerintem többet is volt nálunk a korong, és jobban tudtunk okizni. Megszerezted az első gólodat a válogatottban, milyen érzés? Nagyon jó érzés. Igazából csak jókor jó helyen voltam, kaptam egy nagy paszt, és próbáltam élni vele, hogy menjen. Fú, nagyon jó. Most volt egy sorozatom a bajnokságban, ahol nem nagyon ment a góllövés, így most nagyon jó, hogy itt tudtam megnőni, és pont egy ilyen meccsen nagyon jó érzés. Nem is láttam, hogy bement igazából, nagyon meglepődtem, nem szokott az ilyenbe menni, de most nagyon örültem.